kertek mindig gondozásigényesek, a kerteket mindig létre kell hozni, a növényeket meg kell vásárolni, be kell szerezni, ültetés után ők bizony feladatot fognak adni, már csak azért is, mert hogy a növények állandóan növő lények, tehát hogyha kis helyre nagy termetű, gyors, intenzív növekedésű példányokat helyezünk el, akkor őket folyamatos metszéssel, visszanyomással kell gondoznunk, hogyha pedig nagy térbe apró növényeket rakunk, akkor ott pedig az lesz talán anyagigényesebb, hogy belőlük sokat kell ott elhelyezni. Feltétlenül meg kell figyelnünk a kertünknek, balkonunknak, erkélyünknek, bármilyen zöldítendő felületünknek a tájolását. Figyelnünk kell arra, hogy olyan növényeket válasszunk egy északi oldalra, amelyek az árnyékot akár egész nap is jobban fogják tűrni, elviselni, megkockáztatom, hogy kedvelni. Ez azért szintén egy nagyon fontos szempont, és hogy délies kitettségű kertbe semmi szín alatt ne telepítsünk olyan növényeket, amelyeknek a nagyon sok napsütés, a benapozott órák száma kedvezőtlen, tehát a növényválasztás az elsődleges. Hogyha jó növényeket választunk, akkor utána egyáltalán nem mellékes az, hogy hogyan, milyen módon telepítjük őket, és hogy később milyen gondozásban fogjuk tudni őket részesíteni. Abban az esetben, hogyha törekednénk egy természetesebb fenntartási módra, akkor olyan növényeket válasszunk, amelyek nem igényelnek állandó metszést, alakítást, nem szükséges naponta kordonozni vagy metszegetni őket, tehát a természetes hatást tudjuk velük elérni. Lényeges arra is odafigyelni, hogy olyan növényeket válasszunk, amelyek napi öntözést száraz időszakban sem igényelnek. A természetben sem kapnak ugyanis naponta nagy mennyiségű öntözést a növények, tehát egy kicsit a természet utánzásának a lehetőségével lehet, és kell is élnünk ilyen esetekben, kezdve ott, hogy nem akarunk egy homogén, egy vagy két fűfajos zöld gyepet fenntartani, hanem tudjuk tolerálni azt, hogy bizony 2-3 hétre, akár egy hónapra is a gyepünk ki fog száradni, nem fog olyan szép üde foltot alkotni, mint amit régen elvártunk, de hogyha kimegyünk a természetben, akkor bizony ott is azt látjuk, hogy kiszikkad a gyepünk. Városi környezetben a növényeknek, az embereknek, a vagyonunknak, az épületünknek, a használati tárgyainknak együtt kell élnie, és együtt kell lennie, és együtt kell azt a teret belaknia. A növényekre sokszor mondjuk azt, hogy negatív hatással is lehetnek az életünkre, ez így is van. Vannak példák, amelyek kifejezetten negatívumként felsorolhatók, hogyha egy nagy fának lehullik az elszáradt, vagy akár el sem száradt nagy több 100 kilós ága, és ráhullik az autónkra, és összetöri azt, akkor az kifejezetten káros, de csak ránk nézve, nem a növényekre. Vagy hogyha betöri az üveget, vagy hogyha netán allergizáló hatással bír az emberi szervezetre, az akkor igen negatív hatás. Hogyha valaki nem tudja, hogy méhcsípésre, vagy bármilyen rovarcsípésre allergiás, és olyan növények találhatók a kertjében, vagy akár közterületen, amelyek odavonzák ezeket a rovarokat, és szerencsétlen esetben csípést okoznak, akkor igen, ez is egy negatív hatás. De gyakorlatilag nem csak a növények okoznak nekünk negatív hatást, hanem mi is negatív hatással vagyunk rájuk, amikor beszorítjuk az életterüket, amikor kis felületekre szorítjuk őket vissza, nem az életmenetüknek megfelelő térben alkalmazzuk őket, nem toleráljuk azt, hogy 10 év alatt bizony 10 méteresre is megnőhetnek,
sok bosszúságot okozhatnak nekünk, de az az ő természetes életmenetük. Ilyenkor vélhetőleg mi döntöttünk rosszul, és nem ők kerültek rossz helyre. Persze előfordul az is, hogy később megfontoltan cserére van szükség, változtatni kell az ott alkalmazott növényeken, akkor éljünk ezzel a lehetőséggel, hiszen megtehetjük. Vannak olyan növények, amelyek csak 10-15 évig, 1-2 évig, vagy akár 100 évig vannak velünk, de hogyha ismerjük az életmenetüket, akkor ez alapján helyesen meg tudjuk választani őket. Gondoljunk a gyomra úgy, mint egy jelzésre, ami mutatja nekünk, hogy itt még van a kertünkben potenciál, amit kihasználhatnánk valami növényel. Utána, ha már ott van az a gyom, akkor akár kihúzzuk, akár nem, nagy problémát nem tudunk vele elkövetni. Ha nagyon nem szeretnénk, hogy az a növényfaj elszaporodjon a kertünkben, akkor még virágzás előtt érdemes levágni. Egyébként nagyon jól lehet hasznosítani ezeket a gyomokat mulcs alapanyagként szerves anyagtermelésre a kertben. Tehát nagy probléma nincs abból se, hogyha bármi gyom kinőtt, hasznosítsunk mindent. A magcsere egy nagyon jó alkalom a kertünknek a bővítésére, akár haszonnövényről van szó, akár dísznövényről, vagy csak egyszerű vadvirágokról, mert olyan fajtákat, meg olyan fajokat tudunk beszerezni, amik már bizonyítottak egy kertben, és tudjuk, hogy életképesek. Ez nagyon értékes tulajdonság, főleg haszonnövényeknél egy városon belül csereberélni az mindig sokkal jobb, mint egy valami véletlen igényű magot hazavinni, akár boltból, amit aztán utána sok munkával kell életben tartanunk öntözve, trágyázva, mert nem igazán a kertünknek az életkörülményeihez alkalmas. A vadnövények azok a szántóföldiektől eltérően nincsenek nemesítve könnyű vetésre, meg egységes kelésre évszázadok óta. Ezeknek eléggé speciális igényei vannak néha arra vonatkozóan, hogy hogyan kell őket elvetni. Van, amelyiket érdemes beáztatni vetés előtt, úgy hamarabb ki kell. Van, amelyiket ősszel el kell vetni, mert szüksége van a téli hideghatásra, hogy kikeljen tavasszal. Vadnövények között nagyon könnyű olyanba belefutni, amit csak simán elvetek egy cserébe, és nem fog kikelni. A gazdasági növényeknél is megvan ez a hatás, de ott belefektettek már néhány száz vagy néhány ezer évet abba, hogy a növény az olyan magot hozzon, ami csíraképes, az egységesen keljen ki viszonylag kevés külső hatásra. Nagyon kevés olyan haszonnövény van, aminek a magját, ha elvetem és megöntözöm, nem kell ki mondjuk 2 héten belül. A vadnövényekre ez nem mondható el. Permakultúrás kertekkel foglalkozunk, ott a növényvédelem megoldása teljesen eltér egy átlagos kerttől, még egy átlagos biokerttől is. Úgy érdemes megépíteni egy kertet, úgy érdemes betelepíteni, hogy az a saját növényvédelmét ellássa. Kétféle módon. Az egyik az, hogy olyan fajtákat ültetünk, amik eleve szívósabbak, rezisztensek, kevésbé hajlamosak betegségekre. Azoknak az életkörülményeit maximális mértékben igyekszünk megteremteni, és olyan helyre ültetjük, ahol jól érzi magát, mert egy életerős növény az ellenálló a kártevőkkel szemben. És az egésznek a másik fele, hogy építünk egy életközösséget a kertünkben, amivel odacsalogatunk rengeteg kártevőírtó rovart, bogarat, madarakat, sünöket, gyíkokat, békát, amit találunk. Ehhez mindenképpen érdemes építeni olyan élőhelyet, ahova jönnek. A sziklakertek nagyon jók a gyíkok számára, vagy akár egy egyszerű kőrakás, egy farakásba be tud költözni, akár ökörszem, mint madár, vagy valami rigóféle, vagy sün. Egy kicsi kertító, akár egy dézsató alkalmas lehet arra, hogy abban szitakötőket tenyészünk, meg odavonzunk a környékünkbe. Sokan azt szokták mondani, hogy nem szeretik a vizet, meg a tavat, mert rengeteg szúnyogot termel. A szúnyoglárva az alapvetően pocsolya jellegű állóvizekben nő meg, hogy azokat szereti, olyan helyeken, ahol más élőlény nem életképes. Mert ahol alakulna egy jó életközösség, ott nagyon gyorsan megjelennek a ragadozó rovarok, és elintézik a szúnyoglárvákat akkor is, hogyha nincsen béka. Rengeteg rapülő, szitakötők vagy bármi olyan bogarak megtelepülnek egy akármilyen tóba, amit építettünk, és szúnyoglárvákat eltüntetik. Sok rovarevő bogár, vagy például az engőlegyek, vagy ilyesmi, vagy ragadozó légyfélék, azok járnak virágokra pollent enni kiegészítésképpen.
Tehát ilyen növények ültetésével rengeteg ragadozó rovart oda lehet vonzani a kertünkbe. Például ilyenek az ernyősök. Egyszerűen egy öreg sárgarépát el lehet ültetni, öreg tavalyi sárgarépát, ha találunk, nagyon szépen ki fog virágozni. Vagy akár vad fajok közül is lehet válogatni, a mindenféle turbolyák, gúrbolyák, vadpasztinák, rengeteg ilyen növényfaj van, ami csalogatja a ragadozó rovarokat. Vagy például a mentafélék, vagy a többi ilyen apró virágú fűszernövény. Nagyon alkalmasak ilyen feladatra. Ezeket mindenképpen érdemes a kertben minél nagyobb mennyiségben betelepíteni. Legjobb rovarcsalogató, melyik a legtöbb rovarfajt tudja eltartani Magyarországon, azok a tölgyek. Egy-egy tölgyfaj 5-600 rovarfajt tud ellátni táplálékkal. Ezzel szemben mondjuk egy akác, ami olyan 400 éve települt be Amerikából, arra az elmúlt 400 év alatt olyan 8-10 rovarfaj tanult rá. Ilyen nagyságrendű különbségek vannak abban, hogy mit tud megenni egy rovar, meg mit nem. Ezért érdemes, hogyha életközösség építése a célunk, akkor őshonos növényeket ültetni. Bármilyen rovarölőszert kezdünk használni a kertünkben, mindegy milyen, vagy teljesen mindegy, hogy mennyire barátságos, meg emberbarát módon öljük le mondjuk a levéltetveket, ha sikerült leölnünk a levéltetveket, akkor el fognak pusztulni azok a rovarok meg élőlények is, amelyik a természetes ellensége lenne, vagy amelyik tud, az ugye elvándorol, de a lényeg az, hogy ártunk a természetes életközösségnek a kertünkben. Sokkal fontosabb az, hogy az életközösséget úgy alakítsuk, hogy ne legyen szükség növényvédelemre. Amit szoktak használni növényvédelem gyanánt, azok az illatos növények. Mindenféle zsályák, menták úgy működnek, hogy a rovarok, amik mindenféle kémiai ingerek alapján találják meg a saját tápnövényeiket, azok összezavarodnak egy erős illatú növénytől, és nehezebben tudnak a kertben tájékozódni. Tehát az olyan növények köré mondjuk egy almafa, ami egyébként a kártevőkre nagyon érzékeny, nagyon sokféle kártevője van neki, vagy egy zöldséges ágyás, ami szintén egy tipikusan kártevő vonzó terület, abba érdemes illatos növényeket beletenni, hogy összezavarjuk a kártevő rovarokat, és nehezebben találjanak maguknak táplálékot. Rovarriasztó növényként bármi használható, aminek erős illata van. A mentafélék tipikusan ilyen növények, a zsályafélék tipikusan ilyen növények. A gilisztaűző varádics nagyon alkalmas, a cickafarkfajok nagyon alkalmas, a kakukkfűfajok, oregánó, bármi. Általában a fűszernövények, amiknek jó erős illata van, meg aromásak, azok tökéletesen használhatók ilyen célokra. Ha valaki a saját kertjébe szeretne ültetni külön egy fát, akkor először mindenképpen meg kellene nézni azt, hogy ahová azt a fát tervezi ültetni, ott milyenek a környező viszonyok, hogy mekkora fa fér el egyáltalán, tehát méretre körülbelül bekategorizálni, hogy mit szeretnénk. Aztán az épülettől való távolságát megnézni. Hogyha földlabdás fát szeretnénk ültetni, vagy legalábbis egy olyan méretű fát, ami már faiskolai anyagnak mondható, akkor mindenképpen egy nagy ültetőgödröt kellene nekiásni. Nálunk az a gyakorlat, hogy egy minimum egyszer 1 méter és 1 méter mély, vagy legalább 80 centi ültetőgödröt ásunk, tehát ezek ilyen közel 1 köbméteres gödrök. Nem szabad abba a hibába esni, hogy amekkora a földlabda, vagy amekkora a konténer mérete, akkora gödröt ások, és beleteszem a fát, hanem mindenképpen egy jó talajlazítás és egy nagy ültetőgödör szükséges. Mindenképpen, ha komposztot és marhatrágyát juttatunk ki az ültetőgödör aljára, oda kell figyelni, hogy ez közvetlenül a gyökérhez, a földlabdához ne érjen, ne érintkezzen vele, hiszen ez tápanyag, ez nem talaj, ez megégetheti a gyökeret, és elhalhatnak így a gyökérszőrök. Erre oda kell figyelni, hogy ezt mindenképpen fedjük valamennyi talajjal, és úgy ültessük rá a fát. A szél ellen ki kellene karózni. Karózásnál lehetőleg olyan kötést alkalmazzunk, mi 8-as kötésnek szoktuk nevezni, hogy a fa, amikor mozog egy kicsit, akkor ne vágjon be a fába az a kötözőanyag. Esetleg, hogyha egy kis jutaszövetet tesszünk a kötöző és a fa közé, akkor biztos, hogy nem fogja kidörzsölni, mert sajnos az ilyen sebeken is nagyon sok kórokozó be tud jutni a fába, és az elmúlt években nagyon sok farontóval is találkozunk, amik tényleg ilyen pici sérüléseket megkeresve
tönkreteszik a fát, mert ugye befúrnak, és ott már nem lehet védekezni ellene. Amennyiben száraz az ültetőgödör, akkor mindenképpen egy nagy vízadaggal kellene beöntözni, még mielőtt a fa bekerül, akkor nedvesítsük be az ültetőgödröt. Amikor a fát elültettük, illetve amikor ültetjük, akkor arra kell figyelni, hogy nem szabad sem mélyebbre, sem magasabbra ültetni, mint ahogy a faiskolában volt. Utána nyilván be kell tömöríteni a talajt körülötte, és be kellene öntözni. Inkább ritkábban öntözzünk, tehát ilyen 1-2 hetente, de nagyobb vízadaggal. Nyilván, hogyha kritikus a hőmérséklet, akkor sűrűbben is kell öntözni. Nagyon oda kell figyelni a fa metszésére is, főleg akkor, hogyha földlabdás volt a fa. Mert konténeres fát nem muszáj visszametszeni, ott nem történt gyökérvágás, viszont földlabdás fánál, ahol elvágták a gyökereit, ennek megfelelően a koronáját is meg kell igazítani, ha ez a faiskolában nem történt meg előtte. Nagyon sokan abba a hibába esnek, hogy sajnálják visszavágni a fát, és aztán utána nem értik, hogy a fa miért szenved, miért pusztul akár esetleg el. Elvileg az az ideális, hogy a fán a vesszőket az 1/3-ára metszük vissza. A törzsvédelemnek több lehetősége is van. Az egyik, amikor hagyományos módszerekkel, mésszel lekenik a fa törzsét. Ez egyébként egy nagyon jól bevált régi módszer, mert ez a mész segített például a téli-nyári időszakban a héj problémák ellen, például a héjaszás vagy a fagylécesség ellen, ugyanis a fehér az visszaveri a fényt és a hőt, és ugye ennek hatására a törzset védi. Mi utaszövettel szoktuk takarni a törzset. Az őszi tevékenységeink során a legfokozottabb a lombgyűjtés, illetve az őszi nagytakarítás. Ennek van egy kis testvére, a tavaszi nagytakarítás. Itt a lehullott faleveleket igyekszünk feltakarítani azokról a helyekről, ahol esetleg az ősz folyamán lehulló levelek sikossá tennék a járdát, balesetveszélyessé válna. A lakókkal próbáljuk kommunikálni, hogy a lomb nem szemét, ennek természetes helye van a zöld felületeken. Igyekszünk olyan helyen, ahol nem kiemelt fontosságú meghagyni a lombot, de sok esetben ez nagy lakossági ellenállásba ütközik, mert ők úgy gondolják, hogy ez rendezetlen környezetet teremt. Próbáljuk a lakosokkal megértetni, hogy nem lenne szükséges a darravágás a fűnyírás kapcsán, de itt a különböző érdekek ütközni tudnak. Például a kutyasétáltatók, akik nem csak a járdán és a járda melletti zöld területeket szeretnék nyírottan látni, hanem a nagyobb zöld területeket is, és ez teremt konfliktus helyzetet. Mi pedig próbálnánk egy kicsit ökotudatosabban alkalmazni azt a szemléletet, ami már nyugaton is tendencia, hogy ne kasszáljuk arra a területeket, mert ezek nyáron teljesen kisülnek, porszárazak lesznek, és egy meghagyott zöld felület nyári időszakban ott olyan harmat tud képződni, amivel már a fű életben tud esetleg maradni a nyári időszakra. Hogyha a füvet meghagyom, hogy nem sül ki nyáron a fű, és benépesülhetne olyan évelő, lágyszárú növényekkel, nem csak fűfélékkel, amik egy virágos gyepet alakítanának ki. Mindenképpen nagyon pozitív lenne, megnövelkedne a biodiverzitás mind a növények terén, mind a rovarvilág terén, madarak terén is akár. Több táplálék lenne, és nyilván egy változatosabb életközösség alakulhatna ki, ami minden szempontból pozitív lenne. Az avartakaró szintén nagyon kedvező lehet, mert hogyha egy alacsony füvön, vagy esetleg olyan helyen, ahol nincs is fű, ott hullik le az avar, akkor ez szépen takarja a felületet, ott olyan hasznos mikrobák, gombák tudnak elszaporodni, lebontó gombák, amik ezt az avart bontják, és utána ez tápanyagot juttat a fának, plusz védi a kiszáradástól, mert ez egy természetes mulcs is lehet, és ezen kívül pedig egy természetes környezetben járunk, nem egy mesterséges, faltól falig feltakarított, tényleg mesterkélt városi környezetben. A fenntartási költségeket csökkenteni, hogyha nem kellene mindenhol faltól falig föltakarítani az avart, mert nagyon drága a szállítási költség, ezeket ugye el kell vinnünk. Ezeket darálják és komposztálják. Elég jó minőségű komposztot állítanak elő, úgyhogy azt tényleg tudom ajánlani, mi is ezt használjuk a közterületen.
megjelentek olyan károsítók, akár növényi kórokozók, kártevők, amik ezelőtt 20 éve nem voltak jelen, de mivel enyhék a telek, most már vígan kitelel, több nemzedéke van. Közterületen ez egy kevésbé jelentős kártevő jelenleg, de megjelentek olyan károsítók, például gondolok itt a csipkés-poloskákra, amik ezelőtt egy 10-15 éve még nem voltak jelen Szegeden. Most már olyan szinten károsítják a tölgyeket, hogy nyár közepére lesárgul a levelük, teljesen megszűnik az asszimilációs felület azzal, hogy tele van a poloskák által szúrt apró sebekkel a levél, amin ráadásul maga a növény erőteljesebben párologtat, lélegzik a sok seb hatására, és ez még jobban szárítja a levelet. A vadgesztenye aknázómó is komoly problémákat okoz, az mondjuk már régebb óta itt van nálunk, egy közel 25-30 éve megtalálható, de például a puszpángmoly is az elmúlt 10-15 évben jött be, korábban nem kellett védekezni ellene. A lemosó permetezések fontosak lennének, hogy az áttelelt károsítók, akár egy lisztharmatnak az áttelelt képlete, akár a pajzstetvekkel kapcsolatban, akár a csipkés-poloskák áttelelt egyedeivel fel tudjuk venni a harcot. Van olyan kártevő, ami ellen lehet feromoncsapdával védekezni. Ezek vannak kihelyezve a vadgesztenyelevélaknázómoly ellen, illetve a puszpángmolyok ellen. Ezeket tavasszal helyezzük ki általában április 1-től, és akkor heti rendszerességgel figyeljük, hogy látunk-e rajzó lepkéket a csapdákba. Igyekszünk tényleg környezettudatosan vegyszerezni, tehát amikor nincs rá szükség, vagy nem indokolt, akkor nem fogjuk ezzel terhelni a környezetet. Igyekszünk olyan vegyszereket használni, ha lehetséges, ami célzottan arra a kártevőre hat. A közműveket vezessük ki a zöld felületek alól, a zöld sávokból. Óriási problémát okoz az, hogy komplett fasorok mennek ki, és ezeket miután betegség, egyéb miatt kivágásra kerülnek, nem lehet visszapótolni. Emiatt, főleg a belvárosi részeken, ahol rengeteg a burkolat, szűk utcák vannak, keskeny járda, egyszerűen eltűnik a zöld felület, vagy kikopik. Ez lenne az egyik legfontosabb, hogy ezt valahogy kezeljük úgy, hogy közmű rendszereket hozzunk létre, akár az úttest alatt és a zöld sávot tehermentesítsük, hogy azt be lehessen ültetni. Hősziget hatást csökkenthetne, árnyékolhatná a házakat, a homlokzatokat, meg lehetne találni még szűk utcákba is olyan oszlopos fákat, amik nem lógnának be az űrszelvénybe, tehát lehetne oda alkalmas növényt találni, meg szépeket álmodni, de sokszor nem teszi lehetővé a közműhelyzet. A nagyvárosok területe a urbanizált adottságok miatt egy nagyon rossz termőhely. Ugye itt a növények be vannak kényszerítve egy nagyon szűk térbe. Ez nem egy szubmontán bükkös, hanem egy túlélő növényállomány, aminek a rosságai egyre ritkábbak. Egyre ritkábban lehet választani olyan fafajt, fasort, évelőt vagy cserjét, amelyik képes megfelelni ennek a függvénynek. Talán kezdeném a éghajlati vagy hőmérséklet adottságokkal. Ugye itt nagyon nagy kilengések vannak, még mindig fagyos időszakokkal még mindig számolunk, mint például most februárban volt egy -8-10 fokos hőmérséklet, ugyanakkor a burkolatok mérések szerint 60 fokosra, plusz 60 fokra is fölmelegednek. A termő réteg is nyilvánvalóan a felszín közelében szintén elérheti ugye a 40 fok fölötti hőmérsékletet. Ez az egyik rész. A másik rész az épületek, mint kubatúra, mint térbeli adottságok szűkítik be. Egyrészt árnyékolnak, másrészt pedig verik a fényt és a hőt. Szintén gond a vízmennyiség. Minél inkább urbanizált egy környezet, annál jobban elvezetjük a csapadékvizeket. Emiatt robbanómotoros nagygépekkel kell ivóvizet
ivóvizet szállítanunk, mert más nem áll rendelkezésre. Tiszavizet nem tudunk vinni a kocsinkban, nem alkalmasak rá a rendezéseink. Másrészt van bizonyos közegészségügyi kérdése is. Magyarul klórozott ivóvíz minőséget kell oda szállítanunk napi szinten több száz köbméternyi mennyiségben. Ez egy óriási kihívás. Lényegében április elejétől megkezdtük az öntözést, és azt gondolom, hogy októberben talán be tudjuk fejezni, lehet, hogy csak novemberben tudjuk befejezni. Nagyon fontos az őszi pótlás a nedvességnek a tavaszi kihajtás miatt. Tehát ezek a nehézségek sarkalatosak, és egyre inkább felmerülnek, és nagyon nagy forrás igénye van ennek az egésznek. A fászárói növényeink növényvédelmi kezeléssel vannak rendszeresen ellátva. A lakosságnak van olyan rétege, aki folyamatosan magas minőségű zöld növényállományt igényel, télen azt mondanám, hogy inkább tavasztól őszig. Ez azt jelenti, hogy golfpálya minőségű gyepeket, formára nyírt sövényeket és tényleg tisztaságot minden burkolaton. Próbáltunk átvinni egy olyan tervet, bár sajnos kevéssé támogattuk meg a médiával, hogy kijelölni olyan területeket, ahol kevesebb nyírunk, vagy például egyáltalán nem nyírunk gyepet. Sajnos olyan tévhitek uralkodnak, ami a fűmagasság és a kullancsok mennyiségét magas korrelációval látja el, ami nyilvánvalóan butaság, de ezek és a sajtó által támogatott ilyen jellegű hisztériák vezetnek oda, hogy nem tudunk úgy gazdálkodni, ahogy szeretnénk, de már azt kell mondanom, hogy föltűnt egy halk kisebbség, aki még pozitív leveleket is ír az utóbbi néhány évben annak érdekében, hogy ne nyírjunk túl, vagy nála hagyjunk ki területeket, vagy ő beszáll az öntözésbe, tehát ő vállal egy-két fát, ami a portálja előtt van, vagy a társasház bejáratában van, vagy fenntart egy szép kertet, és azt saját erőből, saját forrásokból finanszírozza, és akár lakótelepen is gyönyörű kertek jelennek meg, és általában idősebb nénik, bácsik vannak mögött. Ezeket mi maximálisan támogatjuk, akár közösségi kertek is formájában is megjelenhetnek ezek, ahol zöldséget termelnek, erre is van most már egyre több példa. Tehát megjelent egy réteg, aki korábban még 10 évvel ezelőtt nem volt, vagy nem mert kilépni, akik már a munkánkat támogatják, és olvasnak sajtót. A mérlegelők egy multinacionális vetőmagtermelő céggel való civil kooperációban létesültek. Sajnos elszegényednek, tehát ezeket a viszonyokat már nem bírják azok a virágzó kétszikűek, amik az eredeti magkeverékben egyébként benne voltak. A magára hagyott területeket érdemes lenne minimálisan megsegíteni, és spontán módon elindítani valamiféle szukcessziót. Ez egy érdemes dolog volna. A művelés az mindig is lebutítja ugye az élő lényeknek az együttműködését. Most jelenleg a város arról szól, hogy minden park, mindenütt védetnek kell lenni mindenkinek, akár kullancsal szemben, toklásszal szemben. És ehelyett inkább arra felé kéne fordulni, hogy megértetni a kedves lakossággal, hogy igenis vannak olyan részek, amik mondjuk vadrészek, természetközeliek. Oda, aki nem mer, az nem menjen be, vagy nem akar, vagy bármi. És menjen be oda, ahol kultúrviszonyokat talál. Ez a mozaikosság jobban elvadítható, jó értelemben egyébként. Több lépegetőkő alakulnak ki, sok minden ezeken a csatornákon bejönne a városba, mert most nem hagyjuk, mert egyszerűen kultúrsivatagokat teremtünk, akár hektárokra is, ugye az agyon nyírt, kiszáradt gyepekkel. Az Erzsébet-ligetben egy jó példa volt, ugye eleve meg lett hagyva 2 olyan magrégió, magterület, ami elvadultnak nevezhet kifejezéssel, egy olyan természetközeli állomány. Jelenleg most abban tartunk, hogy valamikor tölgyköri, szél, ligeterdő vagy gyöngyvirágos, kocsányos, tölgyes között lévő társulást, abban a főállományt alkotó fajokat visszahozzuk, mert jelenleg ugye 150 év körül állomány van, 30 éve már csúcsszáradtak a kocsányos tölgyek, és most be kell vigyünk csemetéket az állomány területére, azokat pedig nevelnünk kell. A lakosság nem ismeri, és nem is
ha ismeri sem veszik komolyan a jogszabályokat. Ugye jelenleg az a zöld terület, ami valakinek a portálya előtt van, és a portájához kapcsolódik a járdán keresztül, annak a művelési kötelezettsége az őt illeti, ez a jelenlegi állapot. Független attól, hogy közterületről van szó, nem magánterületről van szó. Tehát a járdát és a zöld területet köteles tisztán tartani, és a saját igényei szerint akár ezt formálhatja is. Nyilván velünk kell konzultálni abban, hogy a fát nem vághat ki, és nem is ültethet nélkülünk. Az a zöld terület az része az ember portájának. Aki jön hozzá vendég, aki elmegy előtte, az mind-mind összefüggésbe hozza, hogyha egy gondos gazda van ott, akkor annak egy szép portálya van. Ha szép portálya van a ház előtt mindenkinek, akkor szép lesz a város. Akkor az város zöld lesz. Azt a kis pénzt azt gondolom rá lehet szánni mindenkinek, hogy gondozza, öntözze, tegye rendbe rendszeresen. És ha ez megvalósul, akkor a városi szinten el tudunk mozdulni, mindenki nézzen magába, és tározza el annak érdekében, hogy együttesen tudjunk a klímaváltozással szembenézni. A Fenntarthatóság a gyakorlatban Városi Kertészet című projekt az Interreg VIA Románia-Magyarország program keretein belül valósul meg az Európai Unió támogatásával.